Nem tudom megcsinálni. Na. Jó. Kinek is? Hello, ezt minden oldalon küldöm. Itt nagyon sok a galamb, meg minden. Itt vagyunk a Maláccal Pesten. Tegnap voltunk az állatkertben, tök jó volt. És most voltunk a Vidámparkban. És a malackó rosszul lett. És átpördültünk meg mindenféle hülyeséget csináltunk, és egész nap csak röhögtünk, és majd most hazamegyünk, és jót eszünk. És találtam tök jó Hello Kitty-t, meg ilyen pólilovat, meg minden, és azzal akartam vinni a Zalinak, meg a Viginek, de aztán elfogyott a héliumom, most már nem is olyan jó a hangom. Jaj. Na, ennyi. Összement a kuka.